mindenkit ezen a szépnek ígérkező szeptember közepei napon. Itt vagyunk a Dunán, a Duna Paks alatti részén, és hát a vízállás talán most már lehetővé teszi, hogy horgásszak is a Dunán egy kicsit, és a mai napon megpróbálunk pontyot fogni. Itt a hely kiválasztását, ahogy a bevezető filmen is látszik, ez egy sarkantyú, egy kövezésnek jó, mint csak a Dunán. A kövezésnek igazából a derekán kellett volna leállni, az lenne jó hely, de hát az jelenleg víz alatt van, úgyhogy megpróbálok itt a belsőbb részén pontyot fogni. Miért pont ezt a helyet választottam? Hát, hogyha a vízre nézünk, akkor itt mögöttem talán látszik, ha oda dobok valami kis pár szem kukoricát, hogy a víz az egész lassan áramlik a part felé. Ugye hát Dunán vagyunk, folyóvízen. A folyóvízi halakra jellemző, hogy az állóvizet nem szeretik, az ilyen pocsolyás részeket, mondjuk a csuka, meg egy-két sneci kivételével nem szeretik, valamire való dunai halak azok a folyásban állnak. Itt lassan mozog a víz a part felé, ahogy ráfolyik a kőre a víz, ugye hát két fele válik a folyás, az egyik az megy ki a Nagy Duna fele, hát ezt, amit most nem tudok meghorgászni a magas vízállás miatt, a másik rész az, ami elindul kifele a part fele. A buborékok is először, amikor följöttek, akkor szinte álltak, úgy tűnt, és akkor aztán lassan elindultak kifele a part fele. Tehát valahol itt van az elvágó víznek, tehát a kétfele vágó víznek az a része, amikor már a folyás elindul kifele a part fele. Ennek a kőruganynak az alja és a parti kövezésnek az alja valahol itt találkozhat, tehát az alkot egy ilyen sarkot, és ezt a sarokrészt próbálom meghorgászni, tehát annak a parti kövezésnek a lábát és ennek a kőruganynak a lábát, illetve ennek a találkozását próbálom megkeresni, ezt akarom meghorgászni. Bolonyai bottal, kopogtatós módszerrel meg fogom mutatni, hogy készül a szellés és hogy kell ezt kezelni. Előtte azonban keverek egy kis etetőanyagot, amit szeretnék bemutatni. Ez a 2011-es etetőanyag szériának az egyik darabja. Az Extra Ponty névre hallgató, nagy szemcsés, kellemesen citromos, de nem túlzottan illatos etetőanyag. A dunai halak az nagyon intenzív illatokat, különösen a dunai pontyok a nagyon intenzív illatot nem kedvelik. Ez az etetőanyaghoz teszek egy kevés kavicsot. Úgy gondolom, hogy itt olyan 4 méter körül lehet a víz, és elég lassan áramlik, tehát a sok kavics nem kell hozzá, tehát egy ilyen zacskónak mondjuk az 1/3-át hozzárakom az 1 kg etetőanyaghoz, és hát ehhez hozzáöntök egy doboz kukoricát. Vételezek egy kis vizet, a Dunából is fél doboznyit. Az etetőanyag állag olyan lett, hogyha megnyomom, akkor nagyon jó gombhoz formálható belőle, és elég nehéz is, elég tapadós is ahhoz, hogy a 4 méteres vízbe, amíg a fenéknél nem bomoljon szét majd csak az alján. A mai horgászathoz 2 botot hoztam magammal, de természetesen csak egyet fogok horgászni. Mind a 2 a Severe bolonyai bot. Tehát tulajdonságuk az, hogy karcsúak, erősek és nagyon gyorsak. Ezekre a tulajdonságaikra remélem szükség lesz. Pici, gyors kapások vannak, amiket utol kell érni. Most ezt akármilyen bottal nem lehet utolérni. Tapasztaltam, hogy ezek a botok ehhez tökéletesen megfelelnek. Hát végül is ehhez csináltattam őket annak idején. Úgyhogy most elkészítem a szerelést. Ezért a háttér zajért elnézést kérek, a túlsó oldalon valami hajót javítanak, és ez időnként kicsit zavaró lehet. Tehát visszatérve, egy 6 méteres bottal kezdem a horgászatot, a boton egy 2500-as méretű dajva szertét orsó van, azon pedig 20-as zsinór. Aranyszínű horgot használok. Ez egy Ovner 3-as méretű pontyozó horog, amelyet először fölkötök a zsinórra. Így, hogy szerelek, így egyetlen egy csomó lesz a felszerelésem. Furcsa, ugye, hogy először a horoggal kezdem a szerelést, de ennek ez a metodikája. Kapásjelzőnek egy ilyen multicolor antennát
használok, ezt fogom szerepgumival a zsinórra rögzíteni. A következő mozdulat az, hogy fölfűzöm a zsinórra a két szerepgumit, ugye a horgon keresztül, és a két szerepgumit ráhúzom erre az úszó antennára. Ezzel rögzítem a zsinoron. Most már csak a súly nehezék elhelyezése van vissza. Ehhez egy darab ilyen ócska zsinór szükségeltetik. Készítek belőle egy hurkot. Duplára fogott zsinort hozzáfogom a főzsinórhoz, és egy ilyen rögzítő kötéssel hozzá kötöm. Ezt meghúzom, és akkor látható, hogy itt alul egy ilyen fül képződik, amiben majd az ólmot hurkolom bele, és beállítom az előke hosszát, ez egy olyan 40 cm-nyi lehet. 20 g körüli ólom, a füles pálcaólom, amit aztán rágurkolok ide a zsinórra szerkesztett fülbe, és akkor a szerelékem az így fog kinézni. Tehát ez úgy fog működni, hogy az ólmot lekopintom a fenékre. Ugye az úszó az fönt van, nekem az jelzi a kapást, a horog az pedig itt van a csalival együtt, és az áramlás ezt ide fogja vinni az ólom elé. Hogyha nincs kapás egy darabig, akkor az ólmot a bottal megemelem, ugye a csali is hozzáliffen, és egy kicsit arrébb teszem. A csali szintén leér a fenékre. Aztán megint megemelem, arrébb teszem, és a csali is föllibben. Ennek több előnye van, egyrészt ugye fölhívja magára a halaknak a figyelmét, másrészt az ólmot ugye nem fektettem le a kövek közé, soha nem fog beakadni, hanem a bottal ezt mindig így megtartom. És a fölrakott jelző mindig előbb jelzi a kapás, mint hogyha a spiccet figyelném. Tehát a kapás az körülbelül ennyi lesz majd. Tehát egy ilyen kis mozdulat, vagy egy gyorsabb mozdulat, ennyi fog lenni a kapás. Tehát mire spiccen ezt érezném, vagy a kezemen ezt érezném, addig a szememmel tehát lényegesen gyorsabban látom, gyorsabban tudok rá reagálni, és erre valószínű szükség is lesz. Megvan az etetőanyag, megvan a felszerelés, egy kis rendet rakok a csónakba, és elkezdem a horgászatot. Bemérem a mélységet, megkeresem a kövezés szélét és az akadókat. Betettem a horgászhelyemet, de figyelembe veszem a vízmozgást is. Csaliként először konzervkukoricával próbálkozom. 2 szemet teszek a horogra. Várom a kapást, hiszen megjelentek az első buborékok. Időnként megemelem az úszót, illetve az egész szereléket. Itt az első ponty. Már a bevágáskor lehet ezt érezni a könnyű, de gyors, gerinces bottal. Keményen kell vele bánni, hogy ne találja meg az akadókat. Jól dolgozik.
egy szép, hibátlan dunai ponty. Akkor várjuk a többit, hiszen az etetés helyen látszik a túrás. Itt a második. Ez is jól dolgozik. Maximálisan terhelem a botot. Kisebb, mint az első volt, olyan 1,5 kilós. Megérdemelnek egy kis jutalomfalatkákat a pontyok, hogy helyben maradjanak. Megjött a következő. Próbálom a kamera elé vezetni. Ez már egy jobb példány. Egy szép 3-as dunai nyurga. Ha egy üzletbe indul, kezd ez az egész jó peca lenni. Jönnek a pontyok. Lefogom az orsó dobját, nehogy akadót találjon. Íme az első tükörponty, de nem túl nagy példány. Visszateszem, találkozunk 2 év múlva. Na, egy újabb fárasztanivaló. Ez ma már a 6., és ezzel be is fejezem, mert ez egy jó kis délelőtti peca volt, és délután más programom van. Tehát bemutattam a helyszínt, a felszerelést és a fogható halakat, no meg egy horgásztechnikával gazdagabbak lehetnek azok, akik megtekintik ezt a filmet. Nos, azoknak, akik pedig ismerték, nem árt feleleveníteni. Dunára, pontyra fel, barátaim! Viszlát!